Jöjj már ide, öcsém, egy interjúra. Persze, milyen interjú. Üdvözlöm. Jó napot kívánok. Milyen interjú? Kérlek. Az az interjú, hogy Igen? most maga, azt halljuk, hogy maga így játszol. Hát persze. Veszélyes elemek. Veszélyes elemek? Igen, adtuk írnénk egy számot. Hát csibész kutyák, jó lesz? Igen, oda nézzünk abba. Ezek a csibész kutyák a fészkelebe. A legjobb barátom a pénz. Ezek a csibész kutyák oda basznak, mind a kartont, mind a falra. Majd dam-didi-dam, a vérkötelez. Bang-bang. És akkor tűzben vagyok, rögött akarok, felfog majd a vére, mert én csak pentel szívok, én csak lazulok, és semmi más sem akarok, szívjunk át ezt az iskát, testre a szíved a penta járja, zsávó, tegyél rá, hogy rohadjál meg, saláta, belesett a saláta az ecetbe, savanyúság. Igen, Jaj, de finom a savanyúsága pörköltek. Nézzük vissza, gyere!